Szia! Welcome to my channel. My name is Esther and I'm a Hungarian language teacher. Are you learning Hungarian or thinking about starting? Then you are in the right place. I will guide you step by step through the learning process. Let's start today. Magyarországon a névnap fontos és népszerű hagyomány. Sok külföldi meglepődik azon, hogy a magyarok nem csak a születésnapot ünneplik, hanem a névnapot is. Egyes emberek számára a névnap majdnem olyan fontos, mint a születésnap. A névnap egy adott keresztnév ünnepe. A naptárban szinte minden naphoz tartozik egy vagy több név. Például március 19 József napja, augusztus 20 pedig István napja. A névnap hagyománya a keresztény kultúrából származik. Régen a keresztények a szentek napját ünnepelték. Minden szentnek volt saját ünnepnapja, és azok az emberek, akik ugyanazt a nevet viselték, ezen a napon ünnepeltek. Később a névnapok bekerültek a naptárakba, és a hagyomány egyre népszerűbb lett. Ma már nem csak vallási jelentősége van, hanem társadalmi és családi ünnep is. A névnap általában egyszerűbb ünnep, mint a születésnap. Az emberek gyakran virágot, csokoládét vagy kisebb ajándékot adnak az ünnepeltnek. Sokszor elég egy kedves üzenet vagy telefonhívás is. A munkahelyeken és az iskolákban is gyakran felköszöntik egymást az emberek. Előfordul, hogy az ünnepelt süteményt vagy édességet visz a kollégáinak. A családokban gyakran családi összejövetellel ünnepelnek, például egy közös ebéddel vagy vacsorával, esetleg egy étteremben. A névnap és a születésnap nem ugyanaz, a kettő nem kapcsolódik egymáshoz. A születésnap az ember születésének napja, míg a névnap a keresztnévhez kapcsolódik. Sokan mindkettőt ünneplik, de más módon. A születésnap általában nagyobb esemény, tortával és ajándékokkal, míg a névnap gyakran kisebb és spontánabb ünnep. Magyarországon sok hagyományos név létezik. Egyes nevek nagyon régiek, mások modernebbek. A naptárban hivatalosan meghatározzák, melyik név melyik naphoz tartozik. Vannak nagyon gyakori nevek, például Anna, Péter vagy László. Ezek névnapját sok ember ünnepli egyszerre. Régebben a falvakban a névnapoknak különösen nagy jelentősége volt. Az emberek gyakran meghívás nélkül is meglátogatták az ünnepeltet. A vendégek beszélgettek, ettek és együtt ünnepeltek. Ma ez már ritkább, de sok családban tovább él a hagyomány. Az idősebb generáció gyakran nagyon fontosnak tartja a névnapokat. Nem minden országban ünneplik a névnapot. Magyarország mellett például Lengyelországban, Szlovákiában és Görögországban is ismert hagyomány. Sok külföldi számára érdekes, hogy Magyarországon az emberek gyakran fejből tudják a fontosabb névnapokat, vagy megnézik a naptárban.
Magyarországon a névnap fontos és népszerű hagyomány. Sok külföldi meglepődik azon, hogy a magyarok nem csak a születésnapot ünneplik, hanem a névnapot is. Egyes emberek számára a névnap majdnem olyan fontos, mint a születésnap. A névnap egy adott keresztnév ünnepe. A naptárban szinte minden naphoz tartozik egy vagy több név. Például március 19 József napja, augusztus 20 pedig István napja. A névnap hagyománya a keresztény kultúrából származik. Régen a keresztények a szentek napját ünnepelték. Minden szentnek volt saját ünnepnapja, és azok az emberek, akik ugyanazt a nevet viselték, ezen a napon ünnepeltek. Később a névnapok bekerültek a naptárakba, és a hagyomány egyre népszerűbb lett. Ma már nem csak vallási jelentősége van, hanem társadalmi és családi ünnep is. A névnap általában egyszerűbb ünnep, mint a születésnap. Az emberek gyakran virágot, csokoládét vagy kisebb ajándékot adnak az ünnepeltnek. Sokszor elég egy kedves üzenet vagy telefonhívás is. A munkahelyeken és az iskolákban is gyakran felköszöntik egymást az emberek. Előfordul, hogy az ünnepelt süteményt vagy édességet visz a kollégáinak. A családokban gyakran családi összejövetellel ünnepelnek, például egy közös ebéddel vagy vacsorával, esetleg egy étteremben. A névnap és a születésnap nem ugyanaz, a kettő nem kapcsolódik egymáshoz. A születésnap az ember születésének napja, míg a névnap a keresztnévhez kapcsolódik. Sokan mindkettőt ünneplik, de más módon. A születésnap általában nagyobb esemény, tortával és ajándékokkal, míg a névnap gyakran kisebb és spontánabb ünnep. Magyarországon a névnap fontos és népszerű hagyomány. Sok külföldi meglepődik azon, hogy a magyarok nem csak a születésnapot ünneplik, hanem a névnapot is. Egyes emberek számára a névnap majdnem olyan fontos, mint a születésnap. A névnap egy adott keresztnév ünnepe. A naptárban szinte minden naphoz tartozik egy vagy több név. Például március 19 József napja, augusztus 20 pedig István napja. A névnap hagyománya a keresztény kultúrából származik. Régen a keresztények a szentek napját ünnepelték. Minden szentnek volt saját ünnepnapja, és azok az emberek, akik ugyanazt a nevet viselték, ezen a napon ünnepeltek. Később a névnapok bekerültek a naptárakba, és a hagyomány egyre népszerűbb lett. Ma már nem csak vallási jelentősége van, hanem társadalmi és családi ünnep is. A névnap általában egyszerűbb ünnep, mint a születésnap. Az emberek gyakran virágot, csokoládét vagy kisebb ajándékot adnak az ünnepeltnek. Sokszor elég egy kedves üzenet vagy telefonhívás is. A munkahelyeken és az iskolákban is gyakran felköszöntik egymást az emberek. Előfordul, hogy az ünnepelt süteményt vagy édességet visz a kollégáinak. A családokban gyakran családi összejövetellel ünnepelnek, például egy közös ebéddel vagy vacsorával, esetleg egy étteremben. A névnap és a születésnap nem ugyanaz, a kettő nem kapcsolódik egymáshoz. A születésnap az ember születésének napja, míg a névnap a keresztnévhez kapcsolódik.
Sokan mindkettőt ünneplik, de más módon. A születésnap általában nagyobb esemény, tortával és ajándékokkal, míg a névnap gyakran kisebb és spontánabb ünnep. Magyarországon sok hagyományos név létezik. Egyes nevek nagyon régiek, mások modernebbek. A naptárban hivatalosan meghatározzák, melyik név melyik naphoz tartozik. Vannak nagyon gyakori nevek, például Anna, Péter vagy László. Ezek névnapját sok ember ünnepli egyszerre. Régebben a falvakban a névnapoknak különösen nagy jelentősége volt. Az emberek gyakran meghívás nélkül is meglátogatták az ünnepeltet. A vendégek beszélgettek, ettek és együtt ünnepeltek. Ma ez már ritkább, de sok családban tovább él a hagyomány. Az idősebb generáció gyakran nagyon fontosnak tartja a névnapokat. Nem minden országban ünneplik a névnapot. Magyarország mellett például Lengyelországban, Szlovákiában és Görögországban is ismert hagyomány. Sok külföldi számára érdekes, hogy Magyarországon az emberek gyakran fejből tudják a fontosabb névnapokat, vagy megnézik a naptárban. Great job today! Keep practicing and you will get better every day. Don't forget to like, subscribe and hit the bell so you won't miss new lessons. Thanks for watching and see you in the next video. Viszlát legközelebb!